Nagypéntekkel ellentétben, mint ahogy a mögöttem is látszódik, nagy szombat délelőtt nem volt nagy a forgalom a Horgos-Röszke autópálya határátkelő helyen. Az utasok elmondása szerint a Magyarországról kilépő oldalon is legfeljebb egy óra hosszat kellett várakozni, míg a Szerbiába belépés mindössze néhány percet vett igénybe az útlevél és vámvizsgálatot követően. Ugyanakkor nagypénteken nagyon nagy volt a forgalom, a 24 órás összesítés szerint Szerbiából a kilépő oldalon 2311 szerbiai és 3758 külföldi állampolgár hagyta el az országot, viszont Szerbiába belépett összesen 4108 szerbiai és 8164 külföldi állampolgár. Szombaton leginkább csak a kamionosok vesztegeltek az autópálya határátkelőn, Magyarország irányába nagyjából egy, Szerbia felé pedig mintegy három órát. A buszsávban is csak időnként jelent meg egy-egy társas gépkocsi. Azok a külföldről autóval hazatérő vendégmunkások, akik szombatra időzítették érkezésüket, jól jártak. Putujemo iz Nemačke, idemo u posetu roditeljima. Idete za uskršnje praznike? Da, idemo za uskršnje praznike. Koliko ste putovali, a koliko ste čekali posle sa mađarske strane da bi ušli u Srbiju? Sa mađarske strane smo čekali oko pola sata, ali smo imali peh da smo ušli u najsporiju kolonu, inače bi prošli vratno za 10-15 minuta. Motorkerékpárral gyorsabb az átkelés a határon. Nagy szombat ide vagy oda, a túrós és a húsos burek kedvéért érdemes átugrani Magyarországról Szerbiába. Hódmezővásárhelyről megyünk csak ide ki a piacra. Nagy szombaton? Egy bureket enni. Tehát egy kis böjtös burekot. Jóformán a motorozás kedvéért. Motorral könnyebb átjutni a határon? Na, sokkal, nagyon sokkal. Itt azért előre lehet menni. Zúgolódnak egy kicsit az autósok, de különösebben nem szokott velük gond lenni. A Horgos-Röszke közúti határátkelőhelyen ott jártunkkor Magyarország irányába egyetlen autó sem várakozott. Szerbia felé pedig nagyjából fél órát kellett vesztegelni. A Kelebia Tompa átjárón fordított helyzetet tapasztaltunk. A Magyarországra utazóknak kellett várakozniuk 30-tól 45 percet. Ez piacon voltunk, Szabadkán, és most megyünk haza Pándra. Nagy szombaton van nagy piac Szabadkán most? Igen, viszont vásárló szerintem nem volt annyi, mint szokott. És akkor most érdemes volt átjönni és kihasználni az ünnepet? Így van, most nagyon jó volt így. A szerb-magyar határátkelőkön a helyzet percről percre változhat, így indulás előtt mindenképpen érdemes tájékozódni a közösségi csoportok határfigyelő oldalain, a Magyar Rendőrség hivatalos polisz.hu honlapján, vagy a határfigyelő telefonos applikációk valamelyikén. Egyébként a Királyhalom-Ásotthalom kis határforgalmi átkelő az ünnepi időszakban hosszabbított nyitvatartással 7-től 22 óráig üzemel április 26-áig. A többi szerb-magyar határátkelő a megszokott nyitvatartással várja az átutazókat.